csirkehús hiány léphet fel, emelni kell az átadói árakat. 659 millió a pétervásárai diákoknak megújult az általános iskola. Informatikai verseny, 9 iskola mérte össze tudását. Köszöntöm Önöket, jó estét kívánok! Hiába fogyasztja be a kormány a csirkemell és a farhát fogyasztói árát, ha nem lehet majd kapni az üzletekben. A Baromfi Terméktanács igazgatója szerint az elmúlt egy évben a költségek olyan mértékben nőttek az ágazatban, hogyha nem tudják megemelni az átadói árakat, a termelőknek nem fogja megérni a baromfi tenyésztése, így hiány léphet fel csirkehúsból. Csorbai Attila azt mondja, a vágó és feldolgozó üzemben már most érzékelhető, hogy kevesebb a csirke. A takarmányára a másfélszeresére, a gázára ötszörösére, a villamosenergia ára pedig mintegy háromszorosára nőtt a tavalyihoz képest, így jelentős többletköltségekkel számolnak a baromfi tartók, ezt a kiesést pedig valahogy pótolniuk kell, mondja a Baromfi Terméktanács igazgatója. A kereskedelmi láncoknak kell az átadói árakat olyan szintre emelni, hogy az egyfajta garanciát jelentsen mind a vágóhídnek, mind az ő integráltságuk alá tartozó termelőknek, hogy ezt a tevékenységet megéri folytatni. Ha ezt a veszteséget nem tudják mi hamarabb visszahozni, akár a vásárlók is tapasztalhatják, hogy kevesebb hús kerülhet a boltokba. Ennek másik oka az egész Európában jelenlévő madárinfluenza, amely miatt számos korlátozó intézkedést hoztak, ami minden ágazati szereplőt érint. Január hónapban nagyságrendileg 15-20%-kal, és sajnos a vírus jelenlegi állása szerint még a február hónapban is jelentős kieséseket eredményez termelői vonalon. Na már az a csirke, amelyiket nem tudtak kihelyezni, az nyilván nem tud bekerülni a vágófeldolgozó üzembe. És így az üzletekben sem, ahonnan megvásárolhatnánk. Csorbai Attila bízik abban, hogy az érintettek gyorsan lépnek és megelőzhető lesz a csirkehús hiánya. A január 31-ére szervezett figyelmeztető sztrájkkal kapcsolatban a pedagógus szakszervezetek arra kérik a szülőket, hogy január 31-én csak 10 órára vigyék a gyerekeket iskolába. A szakszervezetek tegnap ültek tárgyalóasztalhoz, hogy megegyezzenek a kormánnyal, de úgy nyilatkoztak, nem jártak sikerrel. A pedagógusok demokratikus szakszervezete azt közölte, a sztrájkot biztosan megtartják, és vannak olyan intézmények, ahol az összes pedagógus részt venne a sztrájkban. 90 óta nem volt ilyen mértékű sztrájk hajlandóság, mint ami jelen pillanatban látszik a telefonos, az e-mailes, illetve a Facebookon történt visszajelzések alapján. Hogy pontosan mely gyöngyösi iskolákat érinti a sztrájk, arról várhatóan pénteken számolunk be. Összesen 659 millió forintból újulhatott meg a pétervásárai Tamási Áron általános iskola. Az intézményben többek között új informatikai tantermek, nyelvi laborok épülhettek, és hosszú idő után megoldódott a diákok helyben való étkeztetése is. Az 5 éven keresztül tartó fejlesztés célja a nevelés-oktatás minőségének és eredményességének növelése volt. A pétervásárai Tamási Áron általános iskola a környék egyetlen iskolája, ezért kiemelten fontos, hogy az oktatási intézmény olyan színvonalú legyen, amivel meg lehet gátolni az elvándorlást. Többek között erről is beszélt a 60-i tankerületi központ igazgatója. Ez egy nagyon jó lépés arra, hogy igenis a szülők lássák, hogy itt is tudjuk ugyanazt a magas színvonalat biztosítani, mint bármelyik városi iskola. Az összesen 659 millió forintos Európai Uniós támogatásból megújulhattak az iskola tantermei, valamint egy új szárnyat építettek, amelyben egyebek mellett nyelvi labort és orvosi szobát is kialakítottak. A tetőtérben egy szerverszoba, az informatikai tantermek, az irattár és a fejlesztő szobák kaptak helyet, valamint akadálymentes mosdók és lift is épülhetett. A fejlesztéseknek köszönhetően egy melegítő konyhával is gazdagodott az intézmény, ami azért volt fontos, mert a diákok étkeztetését eddig csak az iskolán kívül lehetett megoldani, tudtuk meg az intézmény vezetőjétől. Legyen hó, legyen eső, legyen szikrázó napsütés, ez azért ember próbáljuk feladat a pedagógusoknak, a gyerekeknek is, természetesen a szülőknek is, és hát az éttermeknek is, illetve a konyháknak is, akiknek fogadniuk kell itt a gyerekeket. A vidék életében meghatározó szerepet töltenek be az iskolák, erről már a térség országgyűlési képviselője beszélt a projekt ünnepélyes átadásán.
Horváth László szerint örömteli pillanat a pétervásárai iskola megújulása, azonban nem szabad elfelejteni, hogy vannak még problémák, amelyeket a jövőben meg kell oldani. Meg kell oldani következő lépésben a tanári fizetések rendezését, kell találni megoldást arra az egyre inkább szorító tanárhiányra, ami sokszor a munkát megnehezíti. A beruházás keretében nem csak az épületen belül, hanem azon kívül is zajlottak fejlesztések. Többek között ezt a multifunkciós sportpályát építették meg. Informatikai tanulmányi versenyt szervezett immár 7. alkalommal a Gyöngyösi Károly Róbert Campus. Idén 9-3 fős csapat mérte össze tudását. A diákok Heves, Nógrád és Jász-Nagykunszolnok megyei középiskolákból érkeztek. A résztvevőknek egy online tesztet és számos gyakorlati feladatsort kellett megoldaniuk. 15 perc alatt 20 elméleti kérdést kellett megválaszolniuk, majd forrásfájlokból kimutatást kellett alkalmazniuk, és különböző Word feladatokat kellett megoldaniuk azoknak a fiataloknak, akik ma versenyeztek a Károly Róbert kampuszon. Novák Tamás azt mondja, a versenyfeladatokat úgy állították össze, hogy csapatban dolgozzanak a fiatalok, hiszen a való életben is sokszor így zajlik a munkavégzés. Vizsgáljuk azt is, hogy milyen szinten, milyen készségekkel tudnak csapatban dolgozni, tehát szét kell osztani egymás között a feladatokat. A versenyfeladatok nehézségei pedig nagyjából az érettségi szintnek felel meg. Az elején egy online vizsgával vagy online feladatsorral kezdtek, utána most pedig már megkapták a Word, Excel, Access-es feladatokat, ami egy picit már nehezebb, több időt vesz igénybe. A tanulók örültek annak, hogy csapatban dolgozhattak. Régen foglalkoztam már ilyennel, most inkább a programozásra tértem újra, és hát nekem úgy kicsit nehezebb volt. És milyen volt csapatban dolgozni? Jó volt, úgy jobb volt. Egy másik versenyző is azt mondta, hogy voltak nehéz részei a feladatnak, de bízik abban, hogy jól sikerült. Megkérdeztük arról is, hogy ilyen területen szeretne tovább tanulni. Nem adatbáziskezelés, vagy ilyenhez hasonló, inkább a programozás, ami vonz, programozó, vagy programtervező, vagy valami ilyesmi. Mivel a szervezők fele betegség miatt nem tudott jelen lenni az eseményen, emiatt szerdán egy online meeting keretében tudják meg az eredményeket a versenyzők. A dobogósok egyébként értékes ajándékutalványt nyernek. A Magyar Labdarúgó Szövetség Heves megye igazgatóság által kiírt műfüves kupa második fordulója is gólgazdag mérkőzéseket hozott. Az Energia SC a Nagyréd ellen 7 alkalommal is betalált a rédeiek kapujába, ráadásul még egy 11-es is kimaradt. A mérkőzés után Tatár Roland játékos edzőt arról kérdeztük, van-e változás a játékos keretben, és mennyire elégedett a játékosai mérkőzésen nyújtott teljesítményével. Maximálisan elégedett vagyok a hozzáállással, ugye azért elég komoly teréseken vagyunk túl, úgyhogy a játék az majd élesedni fog, de nem ennek az időszaka van most. Hogyan fogadtátok, hogy viszonylag korán kezdődik ugye a bajnokság, talán ilyen korán még az elmúlt években sosem kezdődött? Semmi, örülnek, hogy végre tudunk futballozni, úgyhogy korábban kell kezdeni az edzést, ezzel semmi gond nincsen. A téli időszak egyenőre úgy tűnik, a csapat játékos keretében kevés változást hozott. Elsősorban ugye a legnagyobb erősítés nálunk az, hogyha felépülnek az eddigi sérültjeink. Távozóként meg kell említenem a Holtner Attila, lehet, hogy Pásztorra ment. Boldog Istóf nem tudom, hol fog elmenni, de ő távozási szándékát benyújtotta. Egyelőre nagy vonalakban ennyi. A program az úgy néz ki, hogy két edzésre és egy meccsel készülünk. Főként a Kismifőn fent a saját berkénken belül, egyszer-kétszer pedig fejlünk ide a nagypályára. Az Energia Nagyréde ellen 7-0 arányú győzelmet aratott, így a második forduló után már 3 ponttal várhatja a folytatást. Ebben a csoportban a másik párosítás mérkőzésén, a Pásztó-Domoszló összecsapáson 3-3-as döntetlen született. A szintén gyöngyösi, de már B csoportban a Jászárokszállás Gyöngyös Halász mérkőzésén 4-1-es halászi győzelemmel zárult a találkozó, míg az Atkár-Gyak U17 mérkőzés 0-0-as döntetlennel végződött. Újabb drasztikus áremelkedés jön az építőiparban. Az energiaárak megugrása miatt már március végére 10-15%-kal nő az építőanyagok ára. Derül ki az Építési Vállalkozók Országos Szövetségének legfrissebb elemzéséből. Ennyivel nőnek a bérek is, így jelentősen megugranak a költségek az építőiparban, azaz minden többbe kerül majd.
Jelenleg nagyságrendileg 35 ezer lakás új ingatlan épül, és körülbelül 250 ezer lakást újíthatnak fel. Újabb kormánydöntés jelent meg a hamarosan érkező SZIA visszatérítésről a magyar közlönyben. Eszerint a kormány a veszélyhelyzettel felruházott jogkörével kiiktatja az SZIA visszatérítés összegére vonatkozó esetleges követelés érvényesítést. Vagyis ha olyan család jut többségében február közepén plusz pénzhez, ahol a hitelezőnek követelése áll fenn az érintettel szemben, akkor a hitelező nem juthat a pénzéhez az SZIA visszatérítés terhére. Az aktuális végén pedig híreink még egyszer röviden. Csirkehús hiány léphet fel, emelni kell az átadói árakat. 659 millió a pétervásárai diákoknak, megújult az általános iskola. Informatikai verseny, 9 iskola mérte össze tudását. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!